világot, hogy ellátogatott ide a Millenáris Parkba, és emlékét viszi majd mindannak, hogy létezik magyar gasztronómia, létezik magyar borkultúra, és legfőképp létezik az a magyar szeretet, aki mindenkinek azt üzeni a Földön, hogy az Úristen csak embert ismer, és nem válogat bőrszínre, politikai hovatartozásra, vallási felekezetre, csak arra válogat, hogy úgy élsz, ahogy beszélsz. Úgy élsz, ahogy beszélsz, akkor csak szeretsz. És a szeretetben mindenki megtalálja az saját maga életútját. Kívánom ez mindannyiunknak, hogy a végtelen szeretet öleljen át mindenkit, annak érdekében, hogy az Úristen megsimogathasson bennünket, mert az Úr szereti a gyermek lelkűeket, a gyermekeket, és szereti a gyermek lelkű felnőtteket, mert ők még tiszta a lélekkel, az életet értően cselekednek. Cselekedjünk így, együnk és igyunk, és szeressük egymást. Isten áldjon mindenkit! Nagyon-nagyon szépen köszönjük! Én itt viselek egy rozmaringágat, amit tőlük kaptam. Fantasztikus volt, és nagyon köszönjük ezt, mert tényleg fontos, hogy tudjuk, hogy hová megyünk és hogy hová tartozunk. A következőben már ne menjenek el sehová, mert bár egy pici csúszásban vagyunk, de Vilma néni azért itt van, és el fog készülni az a bizonyos dödölle. Úgyhogy jöjjenek. Várjanak egy pár percet, mert Vilma néninek még nincsen portja. Megoldjuk rögtön ezt a kicsi problémát, és kezdjük is a dödöllét. Elmondaná, hogy miből áll a gödöle? Mindjárt Vilma néni elmondja, miből áll.